Az évelei előrejelzésnek megfelelően az enyhe téli időjárás miatt idén tetőzik a kullancsok száma hazánkban. Egyre többen fordulnak háziorvoshoz vagy gyógyszerészhez kullancscsípés miatt. Ám már nem csak az erdős területeknél jelentkezik a vérszívó, egyre gyakoribb, hogy városokban, például játszótéren vagy strandon kerül a bőrbe. A kullancs veszélyes betegségeket okozhat, ezért érdemes akár védőoltást is beadatni. Kétfajta védőoltás van forgalomba, oltóanyag van forgalomba, és ezek olyan 6-8 ezer forintba kerülnek darabja. Gyakorlatilag hiába a 12 év alatt egy fele olyan hatóanyagot tartalmazó oltóanyag van, majdnem ugyanaz az ára, mint a teljes felnőtt adag. Tehát mivel ezeknek egy meghatározott rendje van az oltásoknak, a kullancs elleni encefalitis elleni oltásoknak, ahhoz, hogy védett legyen egy gyermek, egy év után adható, egy átlagos sémába három oltás biztosítja már a teljes védelmet, úgyhogy ezeket be kell szorozni 3x6-8 ezer forinttal. A vérszívó ellen nem csak védőoltással, hanem több úgynevezett megelőző készítménnyel is lehet védekezni. Egészen széles palettája létezik a kullancsriasztó készülékeknek, illetve szereknek. 3 hónapos kortól tudjuk a pici babákat is óvni egy ilyen kis kulcstartóhoz hasonló eszközzel, amely meghatározott frekvenciájú rezgés bocsát ki, és ezáltal távol tartja ezeket az élősködőket. Vannak a hagyományos bőrre, illetve ruházatra is fújható termékek, amelyek több órán keresztül biztosítanak védelmet számunkra. Ha már megtörtént a baj, a bőrből könnyedén eltávolíthatjuk a kullancsot, a gyógyszertárakban pár ezer forintért lehet vásárolni kiszedő eszközöket, például kanalat vagy csipeszt. De a megelőző szerek, a sprék vagy akár a csecsemőknél ajánlott ultrahangos riasztók sem túl drágák. Érdemes tehát védekezni, hiszen a kullancs által terjesztett agyvelő és agyhártyagyulladás bénulást vagy akár halált is okozhat. Másfajta megbetegedést is tud, mindenki által ismert a Lyme borreliózis, amelyet viszont a kullancsok által terjesztett baktériumok okozzák, és biztosan kevesen tudják, de majdnem tizedik kullancs fertőzött borreliózissal, de nem mindenki betegszik meg benne, mert az ember is védekezik, a szervezet is védekezik. Az Országos Epidemiológiai Központ tájékoztatója szerint 2016 első fél évében 484 Lyme kóros esetet jelentettek, tavaly pedig egész évben 1445 regisztrált ilyen beteg volt.